Egy nemzet kultúráját jól mutatja, hogyan bánik a természeti környezetével és benne a szennyvízzel, mondta Csapó Sándor, a Mezőföldvíz Kft. Igazgatója a projektnyitón. Filóni Ferenc Ibolya, Jabonyhát polgármestere arról szólt, a beruházás már előre haladott állapotban van. Közel 1,8 milliárd forintot nyert Bonyhád város önkormányzata azzal a céllal, hogy megújítsa a meglévő szennyvíztelepét, hogy erre nagyon nagy szükségünk volt. Bonyhád mellett további 5 települést érint az építkezés, elkészülte után közel 20 ezer ember szennyvízének kezelését végzi majd. A program alapvető célja, hogy a településeken keletkezett szennyvizet ártalmatlanná tegye, és védje ezzel a talajvizet és az ivóvízbázisokat. Új műtárgyakat építünk, és 1500 köbméter per nap kapacitásra bővítjük föl a szennyvíztisztító telepet. Ez új műtárgyakat jelent, új üzemi kezelőépületet, új gépek, új berendezések üzembe helyezését, beszerelését jelenti. Bonyhádon 900 méter, Nagymányokon 2,5 kilométer csatornát újítanak majd fel a program keretében. Építenek emellett 2 átemelőt is. A beruházás teljes költsége 9 milliárd forintot tesz ki, és a tervek szerint a 2020 nyári határidőhöz képest idén augusztus 1-ére befejeződhet az építkezés.